Idén 2018-ban volt a 10 000. szervátültetés Magyarországon. Egyértelműen el kell mondani a családnak azt, hogy az ő hozzátartozójuk, az ő szeretett hozzátartozójuk már meghalt. Ugye bent van az új szív, még megy a szívmotor. 2 vesért indultunk, ebből 1 vesét találtam alkalmasnak. Cool story, bro. Magyarországon az Országos Vérellátó Szolgálatnál működő szervkoordinációs iroda foglalkozik a transzplantációs célú szervkivételek szervezésével. Tulajdonképpen ez a szervkoordinációs irodának a szíve. Magyarországi intenzív osztályról donorjelentést kezdeményeznének, vagy éppen az Eurotranszplantból érkezne egy szervfelajánlás, akkor azon az ügyeleti mobilon szólal meg. Szervkoordinációs iroda, jó napot kívánok! Üdvözlöm, doktor úr! Meg szeretném kérdezni, hogy az észlelést megkezdték-e már, apnoé-teszt készült-e? Kizáró tényező felmerül-e? Maghőmérséklet 35 fok felett van-e? Az országos transzplantációs nyilvántartást lekérdezték-e már? Nem szerepel. Fiam barátnője telefonált a vejemnek, mivel ő mentős, hogy a fiamat nem bírja fölébreszteni, és kihívta a mentőket. A Kecskeméti kórházba szállították, ahol még 8 napig életben tartották, de néhány nap után közölték, hogy agyhalott. Nem tudnak rajta segíteni, és a szerveit szervátültetés céljából donornak felhasználják. Nehéz a hozzátartozóknak, hogy a lélegeztetőgép ugye mozgatja a beteg mellkasát. Ezeknek a betegeknek nyaktól lefelé lehetnek reflexeik is, és ez alapján is gondolhatja tévesen a hozzátartozó azt, hogy az ő betegük még életben van. Ilyenkor jön az, hogy elvonulunk a hozzátartozókkal, szigorúan egy nyugodt helyiségben, szigorúan úgy, hogy senki nem zavar minket, leülünk és hosszasan elmagyarázzuk azt, hogy mit jelent ez az agyhalál. Egy ilyen beszélgetéskor őszintének kell lenni, nagyon őszintének, és a beszélgetés legelején egyértelműen el kell mondani a családnak azt, hogy az ő hozzátartozójuk, az ő szeretett hozzátartozójuk már meghalt. Főorvos úr behívott bennünket az irodájába, és közölte, hogy sajnos a fiúk agyhalott. Nagyon nehéz volt ezt tudomásul venni, szinte nem is hittük el, és nem is vettük tudomásul. Hát ez meglepett benne, nem akartuk hinni, hogy ebből nem lehet visszahozni. Gondoltuk, hogy majd holnap már jobb állapotban lesz, holnap már ránk mosolyog, kinyitja a szemét. Az agyhalál megállapítása után, hogyha nincs jogi akadálya sem a donációnak, akkor egy gombnyomásra, egy titkosított csatornán keresztül küldjük ki az adatokat, és abban a pillanatban elindul a szervek elosztása. Good morning, it's Alexandra speaking from Hungarian Organ Coordination Office. I'm calling about the donor number 167036. Hungary accepted the left kidney. 1 órán belül kell válaszolni a centrumnak arra, hogy annak a betegnek azt a szervet alkalmasnak tartják, és elfogadásra kerül ez a szerv. Úgy lesz kezdés, hogy valahogy most írnak alá, úgyhogy most fogok tudni majd beszélni a kórházal, hogy pontos kezdés mikor lehetne esetleg, de mivel csak vesekivétel lesz, nem várnánk meg ezt a 6 órát, hanem akkor amint van elfogadás, akkor szeretnének indulni. És akkor kék lámpával átmegyünk a kiinduló centrumba, transzplant klinikára, az a kiinduló centrumon Budapesten. És ugye felvettük az orvosi tímet.
kapjuk meg a donációra az eszközöket, oldatokat, és ugye ezt nekünk le kell ellenőriznünk. Fiziológiás oldat, a lépmintának tartály. Leellenőrizzük azért a műtősnei táskát is. Vesezsákok, szuper. Jó, bordakertesz, minden megvan. Jó, elindulhatunk. Hipotenziós. Minden rendben van, gyógyszereket bediktáltam, és elkezdődhet a donáció. Nagyon komolyan belegondol az ember, hogy kik miért haltak meg, és adják a szerveiket a jövőnek, a következő betegnek, akkor ha szentimentális oldalról nézzük, akkor lényegében minden halottal újra hal meg az ember. Föl kell fogni annak a gondolatát, hogy nem beteget, hanem halottat operálunk. Ha ezt sikerül elérni, akkor szerintem egy teljesen épkézláb tudattal lehet végezni ezt a beavatkozást. Egy speciális oldatot perfundálunk, ami átmossa a vesét és tartósítja, és a vénás oldalnak az érét pedig kivezetjük. Klasszikusan műtétnek azt hívjuk, amikor egy beteget operálunk, és a beteget utána fölébresztünk a műtét végén. Itt egy halottat operálunk, és a halottat nem ébresztjük föl a műtét végén, hanem leáll a szíve, és lefogjuk a fő ütőerét, így a keringése megáll. Szia, annyiért tudok adni jelenleg, hogy a jobb vese nem jó, rossz perfúzió miatt, úgyhogy testben hagyjuk. 2 vesért indultunk, ebből 1 vesét találtam alkalmasnak. Az utolsó szó mindig a kivevő tím vezetőjét illeti meg, hogy alkalmas-e egy szerv kivételre vagy nem. Ezt most elvisszük a vérellátó szolgálathoz, ahol elszállítják a megfelelő intézetbe, ahol be fogják ültetni. Természetesen a földrajzi szempontok is szerepet játszanak a szervelosztásban, ezért egyébként a magyar donorok esetén a magyar betegek kapják az esetek 70-80%-ában a felajánlást. Szívet és tüdőt mindig az a centrum sebészcsoportja távolítja el, akik majd beültetik, ezért ilyenkor nem csak a szervet, hanem a sebész tímet is utaztatni kell. Ezért ebben az esetben a Liszt Ferenc repülőtéren felszállnak az egyedi megrendelésű repülőgépre a tímek, elrepülnek a külföldi donorkórházba, majd pedig amikor elvégezték a szervkivételt, akkor még inkább sietve utaznak vissza a Magyar Transzplantációs Centrumba. Kivett szervet most előkészítjük a beültetésre, és közben a másik csapat pedig eltávolítja a régi szervet. Ugye bent van az új szív, még megy a szívmotor, és most várjuk, hogy a szívizomzat készen legyen, most már teljesen átvenni a feladatot, és meg tudjuk állítani a szívmotort. Vége van a műtétnek, túl vagyunk a transzplantáción. A beteg most fog majd kimenni nem sokára az intenzív osztályba, ahol egy viszonylag hosszú megfigyelési időszak fog őt várni. Az elhunyt donor legközelebbi hozzátartozójának küldünk egy névre szóló levelet. Részben részvétnyilvánító levél, részben pedig tájékoztatást adunk a levélben arról, hogy mely szervek kerültek beültetésre. Még a temetés előtt kaptuk meg a szervkoordinációs iroda levelét, ami egy nagyon-nagyon kellemes hangvételű
őszinte részvéttel, és közölték, hogy hány ember kapta meg a szerveit, és hogy 3 embernek még tovább tudták adni, aki tovább élhet. Nagyon nagy tragédiánkban talán ez egy icipici jó érzést váltott ki belőlünk, hogy igen, a mi fiunk segített másokon.